Hogy elvittem a kicsike? És harcias. Pontyocska. Kötelező egy megvan. Az év első pontja. Az a második, csak az elsőről nem sikerült videót csinálni. Mert még nem volt a fejemen. Első 5 percben is volt ennél picit talán nagyobb. Azt, ahogy bele tudott takadni szegénybe. Ja. Mutasd magad. Jó, csak megnézzünk, azt mész. Jó. Na, tánci. Ja, gyere. Na, ez ilyen. Ekkora. Pityi-potyi. Szia. Első peca. 2 pontyocska. Hogy elvitte. Azt a betyár.